csináltad? Képet csinálsz, vagy videót? Videó. Dávid. Szabó csinál. Zsomba már a csípőmadrást. Valami el fog törni. Van olyan zeném, amiért tudod nyomni ezt a csípőmadrást? Egész jól csinál. Te megint olyan vagy, mint szabadságszabad. Az én csikló mozgásomra sose volt panasz, jó? Elhajt! Zsombor törköl! Oldalt, és akkor ezt így gyorsan. De nem tudod szerkölni. Az jól lehet ülve táncolni. Az az a menedék. Hashtag. Hátra hagy minket. Nagyon nem. Lesznek a fények, mindjárt megyek a másik Amúgy amíg oldalra. a mobilnetem bírja, lehet számot kérni. De visszafelé nem fog menni. Oké, Ipi, bizony. Ha még aki pisélni